Pósa Lajos, a tizenkét fekete varjó. Éjjel-nappal síri szegény özvegyasszony, kertbe sem azért megy, hogy rózsát szakasszon. De hogy tele szórja könnye záporával, bokros búbánattal, a rózsát is gyásszal. Mit sírsz, mit rész mindig, édes tubusanyám? anyám? kérdezi kislánya. Megbántottak talán? Hogy ne sírnék, rénék, édes tubus lányom, tizenkét bátyádat többé sose látom. Itt hagytak, elmentek messze, messze földre, túl a tengeren is nagy vadon erdőbe, s nem hagytak egyebet síró fájdalomnál, még te, gyöngyöm, akkor karonülő voltál. Varázs fogta őket, varázs alatt vannak, hírét sem hallom már tizenkét fiamnak elszálltak hazóról zúgó esti szélben, tizenkét fekete varjónak képében. Hulla könnye, omlik a szegény anyának, s holmiát kirakja tizenkét fiának. Tulipántos ládát százszor is kinyitja, legkisebbi ké volt ez a rámás csizma. Vörös bársony süveg, ezt még ő viselte, szép árvalány hajból bokréta mellette fehér pitykés lajbi, nyakra való rojtos, sejenfürtös guba, általvető bojtos. Ti vagytok szívemnek öröme bánatja, s keblére öleli, sorra csókolgatja. Ne sírj, ne ríj, anyám, jó az Isten, jótád, ágy meg engem, édes, aztán Isten hozzád. Nincsen nekem itthon addig maradásom, tizenkét bátyámat még föl nem találom. Iboja virágom, ugyan hova mennél? Maradt te, virulj te szerető szívemnél. Fúvó szél megfúna, zápor eső verne. Maradj itthon, te kis turbékoló gerle. Tüske megszurdalná harmad gyöngelábad, Ha te is elvesznél, meghalnék utánad. Ne marasztaj tovább, ne tartóztass anyám, Kifelettünk lakik, gondot visel az rám. Elmegyek érettük a világ végére, az óperenciás tengerfenekére. fenekére. Elindult a kislány első harangszóra, homlokán ott ragyog édesanyja csókja. Hegyeken, völgyeken reménykedve ballag, az a csók vezérli, az a fényes csillag. Mutatja az ösvényt szép szelid világa, félelem nélkül megy a vak éjszakába. Harmad lábát szóró tüske vérzi, csak anyjára gondols, fájdalmát nem érzi. Úvó szél megfújja, megveri a zápor, Bátjaira gondol, s több erőt kap százszor. Párnája kemény kő, rög a derek alja, Egy édes gondolat lágyan elringatja. Tizenkét bátjáról álmodik a kedves, Mindegy meszte fénylő kastély fölött rebdes mosolyogva ébredt kelő napsugárral, és folytatja útját hegyen völgyön által. Tikkasztó melegség égeti kínozza, egyre jobban-jobban gyötri éhe szomja. Lankadatlan hittel vándorol előre, alkonyatkor elér egy vadon erdőbe. Se eget nem látott, se földet nem látott, csak egy kis kunyhóban rezgő mécsvilágot. Csöndesen kocogtat, s benyit a kunyhóba, Zörgő rokka mellett ül egy vén anyóka. Jó estét, jó estét, édes öreg anyám! Boldogság lakozdék ezen a kis tanyán. Fogadj Isten, lányom! Baj lett volna szentem, ha öreganyádnak nem szólít a szengem. Látom, derék lány vagy, no de beszéld el már, Hol jársz te itt erre, hol a madár se jár? Keresve keresem tizenkét bátyámat, Mert nélkülök még az öröm is búbánat. Elszálltak otthonról zúgó esti szélben, Tizenkét fekete varjónak képében. Nem tud-e valamit, édes öreg anyám, Nem hallott-e róluk ezen a kis tanyán? Mit űr tagadás, megmondanám lányom, Bizén nem hallottam semmit a világon, De kis domb tövében, kerek erdő szélén, völgyön fel, hegyen le, ott lakik a néném. Tudakozd meg őt majd, vándorló virágom, ha csak ő nem tudja, senki a világon. Hanem előbb, nesze, három aranydió, fürge hozta, gyöngyerdőben lakó. Csillapítsd éhedet, csillapítsd szomjadat, s feküdj az ágyamra, pihent ki magadat. Lefekszik az ágyra, csillapulván éhe, imádkozik szépen kezét összetéve, mint szellő a bimbót lengeti az ágon, rengeti, ringatja, őt is egy szép álom. Tizenkét bátyáról álmodik szegényke, távoli kastélyból indulnak feléje. Fölébreszti reggel a kelő napcsókja, s útjára ereszti az öreg anyóka. Mendegél, vándorol, hegyen, völgyön által, Dalol is, dalol is a dalos madárral, s mikor fűre fára leborul az árnyék, ott feketélik a kerekerdős tájék. Kocogtat, benyit a második kunyhóba, ócska könyvből olvasott egy vénanyóka. Jó estét, jó estét, édes öreg anyám, boldogság lakozzék ezen a kis tanyán. Nagy vadon erdőből tiszteli testvére, engemet ő küldött ide ma estvére. Fogadj Isten, lányom, baj lett volna szentem, ha öreganyárnak nem szólítasz engem. Látom, derék lány vagy, no de beszéld el már, hol jársz te itt erre, hol a madár se jár? Keresve keresem tizenkét bátyámat, mert nélkülök még az öröm is búbánat. Elszálltak otthonról zúgó esti szélben, tizenkét fekete varjónak képében. Nem tud-e valamit, édes öreganyám, nem hallott te róluk ezen a kis tanyán. Mit űrés tagadás? Megmondanám lányom, bizén nem hallottam semmit a világon, de kis domtövében, kerek erdő szélén, vörgyön fel, hegyen le, ott lakik a néném. Tudakozd meg őt majd, vándorló virágom, ha csak ő nem tudja, senki a világon. Hanem előbb nesze három aranyalma. Kiskerti, nagykerti király fiú adta. Csillapítsd déhedet, csillapítsd szomjadat, Feküdj az ágyamra, pihent ki magadat. Csillapítva éhét könyörög az ágyon, S rengeti ringatja a jótevő álom. Tizenkét bátyáról álmodik szegényke, Közelebb, közelebb szállanak feléje. Fölébreszti reggel a kelő napcókja, S útjára ereszti az öreg anyóka. Mendegél, vándorol, sietve előre, Völgyön fel, hegyen le, a kerek erdőbe. Kocogtat, benyit a harmadik kunyhóba, Kuckóban szunyókál egy öreg anyóka. Jó estét, jó estét, édes öreg anyám, Boldogság lakozdékezen ezen a kis tanyán. Kerek erdő mellől tiszteli testvére, Engemet ő küldött ide ma estvére. Fogadj Isten, lányom, baj lett volna, szentem, Ha öreganyárnak nem szólítasz engem. Látom, derék lány vagy, no de beszéld el már, Hol jársz te itt erre, hol a madár se jár. Keresve keresem tizenkét bátyámat, Mert nélkülök még az öröm is búbánat. Elszálltak otthonról zúgó esti szélben, Tizenkét fekete varjónak képében. Nem tud-e valamit, édes öreganyám, nem hallott -e róluk ezen a kis tanyán? Hallottam, hallottam, vándorló virágom. Tizenkét bátyádat én minden nap látom. Nagy, nagy szuhogással kunyhón fölött szállnak, Feketén húzódva messze kéklő tájnak. De te oda, lelkem, soha el nem jutnál, Mert hosszabb az az út a leghosszabb útnál. Térdig is elkopnék hófehér kislábad, Gyönge vagy te arra, magad is beláthad. Fészkük odafön van nagy, magas kőszálon, a fellegek közé nem mehet, csak szárnyon. Neki búsul a lány, hogy miért nincs szárnya, tizenkét bátyához mindjárt el is szállna. Hulló könnye gördül Lilió morcáján, szól a vén anyóka, igen meg sajnálván. No, ne hagyjon el, hát, lányom, a reménység, hisz ezen a bajon segíthetek én még itt van ez a csésze, iratos kenőccsel, takard be tubicám, tarka keskenőddel. s úgy lefekvés előtt ken meg vele vállad, virradóra nő majd két nyílsebes szárnyad. Oda szállhatsz vele, ahova csak vágyol, tizenkét bátyádhoz akármilyen távol. Hanem előbb, nesze, három aranykörte, tündér látta is van kis leányom közte. Csillapítsd éhedet, csillapíts szomjadat, s feküdj az ágyamra, pihent ki magadat. Csillapítván éhét lefekszik az ágyra, imádkozik szépen, hogy nőjön ki szárnya. Iratos kenőccsel bekeni a vállát, a boldog reménység megszépíti álmát. Tizenkét bátyáról álmodik szegényke, ő feléjük repül, azok megfeléje. Fölébreszti reggel a kelő napcsókja, s útjára ereszti az anyóka. S hogy merre repüljön, megmutatta aztán, mert kinőtt a szárnya mondanom se keltán. Csak repül, csak repül sebesen előre, hegyen át, völgyön át a sík levegőbe. Az óperenciás tengeren is toltól, az üveghegyeken zengő erdőn is túl. Ezer mértföld van már, sok ezer utána, Egyszer csak megdobban a kis szívetája, Egy nagy csomó varjú feléje közeleg, Feketén húzódik a suhogó sereg. Megolvassa őket, számolja egy, kettő, Ki van ettől egyig éppen tizenkettő. Tizenkét bátyám ez, gondolja magában, De nem szól hozzájuk, csak repül vidáman. Mennél közelebb jut a magas kőszálhoz, Annál jobban repül, étnapot föláldoz. S heted napra eljut kőszál tetejére, Egy virágos kertnek kellős közepébe. Virágos kert ölén szép márvány palota, Aranya födele, gyémánt az ablaka. Ragyogó tünemény, kápráztató dolog, Halk zeneszó mellett kacsalábon forog. Csak hogy itthon vagyok, felsóhajti mígyen, s az arany kilincset megfogja szelíden. Benyit a pitvarba, onnan a konyhába, jobbra-balra nyíló tizenkét szobába, s izibe kisöpri sorra a szobákat, megveti puhára a tizenkét ágyat. Fát szed és tüzet rak, kötőt köt elébe, s főzi az ebédet tizenkét szemére. Mikor ez is kész van, a terítéshez lát, tesz a tányér mellé kést kanalat villát kiméri az ételt, mindenik egy forma, eszik egy keveset mindenikből sorra, s mivel a nagyúttól igen-igen bágyat, sorra próbálgatja a tizenkét ágyat. Végre lepihen a tizenkettedikbe, s alszik, mint a galamb, édesen pihegve. Tizenkét bátyáról álmodik az ágyban, bokrétát kötöznek ő neki minnyájan. S míg alszik, álmodik a pihegő galamb, Megszólal a várban egy kis ezüst harang, Csalogató szavú, hívogató hangú, S hazaszáll suhogva a tizenkét varjú. Magától kinyílik előttük az ajtó, Elhallgat a várban a hívó harangszó. Mennek a pitvarba, onnan a konyhába, Olyan tiszta minden, mint víz a pohárba. Tűz helyen a parás hamuban hunyorog, A tizenkét varjú nem tudja, mi dolog. Az edények szépen minden vannak mosva, Akár csak a kristály tündökölnek sorra. Ki volt itt, ki lehet a mestere ennek, Hamarán, szaporán a szobákba mennek, Minden ágy megvetve, letörölve a por, Mintha csak ma vennék, olyan a sok bótor. Fejcsóválva néznek el az ebédlőbe, Terítve az asztal épp tizenkettőre. Kimérve az étel Mindenik egyforma. Hiányzik egy kevés mindenikből sorra. Ki volt itt? Ki járt itt? Egyre tanakodnak. Végire kell járni ennek a dolognak. Kutatják mindenütt, keresik minnyájan, Végre meglelik az utolsó szobában. Legkisebb bátyának ott fekszik az ágyán, Édesen mosolyog, mosolya szivárvány. Ágyát körülállva mindjárt fölismerték Kis tubus hugokat a kedves teremtést. Felköltsék, ne költsék, tanakszik mindenki. Egyikük azt mondja, megtalál ijedni. Költsük föl, de cókkal, a legkisebb rászól. Legalább hírt hallunk édes jó anyánkról. Mikor a legkisebb az anyjáról beszélt, kinyitja a kislány kék ibolya szemét. Boldog örömükben sírnak és nevetnek, szép arany bokrétát adnak a kedvesnek egyik aranygyűrűt húz föl az ujjára, másik gyöngycipellőt liliom lábára. Bíborba, bársonyba öltöztetik szépen, ül, mint egy királyné aranyos karszékben. Majd az aranykertbe lemennek sétálni, hajlongnak előtte bokrai virági. Tóhátán a hattyú fejét bólingatja, víztetején ugrál csillogó halacska. Aranyos madarak csacsognak az ágon, Nem lehet már szebb hely az egész világon. Azután előáll egy rubintos hintó, Ez rivelcsünk a feslő rózsabimbó. Virág a födele, sejem a párnája, Kis tubus húgokat felültetik rája, S mind befogja magát a tizenkét varjú, Zöld pázsiton húzzák, merre a szél nem fú. A rubintos hintó soha meg nem zökken, Lágyan ringatódzik, s mint az álom, röppen. Tizenkét varjónak csörög a csörgője, Viszik a vendéget az aranymezőre. Így telik az idő ebben a nagymódban, Még nem is mondhatta, miben jár valóban. Percre perc mulatság, újabb gyönyörűség, De meg is érdemli a testvéri hűség. Kedves kis hugocskánk, köszöntve köszöntünk, Szól az egyik bátyja maradj itt közöttünk. Mindaz, amit láttál, lásd a milyen kitten, de hiába való, mert örömünk nincsen. Tizenkét bátyádnál maradj itt mi nálunk, légy a mi örömünk, a mi boldogságunk. Minden gondolatját ellessük szívednek, sehol a világon jobban nem szeretnek. Neked virul itt a legkisebb virág is, csókba fürüztjük még a lábad nyomát is. Köszönöm, felel rá, jóságtokat hozzám, de én itt, higgyétek, soha meg nem szoknám. Tündér szépít minden, szeretem, nem mondom, hanem azért nekem mégiscsak jobb otthon. Minek az a sok szép, ha nincsen anyátok? Kinek az ölébe fejetek hajtsátok? Látnátok csak, ó jaj, édes jó anyánkat, mi tette szegényt az örökös bánat? Egyebet se csinál, fiait siratja, Megesett a szívem, a lelkem is turalta. Mondtam neki, megyek, mert nincs maradásom, Tizenkét bátyámat még föl nem találom. Sok ezer mérföldet ide azért tettem, Hogy jöjetek haza mind a tizenketten. Bónak adta fejét a tizenkét bátya, Könnyezve hajolnak testvérük vállára. A legkisebb varjú zokogva kiáltoz, Menjünk haza, menjünk az édesanyánkhoz átveszi most a szót a legöregebbik, szavait a falak búsan visszazengik. Áldjon meg az Isten, szerető hugocskánk, áldjon meg ezerszer, hogy eljöttél hozzánk. De te csak menj haza, hely, mi nem mehetünk, mert ide van kötve szomorú életünk. Varázs alatt vagyunk, varázs fogott minket, csöndes házikónkba nem mehetünk innet. Tiszteljük, csókoljuk édes jó anyánkat, kinek nélkülünk az öröm is bóbánat. Mondd, ha azt akarja, hogy mi hazamenjünk, vére hullásával váltsa meg a lelkünk. Nem válthatja meg, csak vére hullásával, anyai szívének szent áldozatával. Egyik hüvelykóját hasítsa fölértünk, húzza tűbe vérét, mondd meg neki, kérünk. Tizenkét pár inget varjon a számunkra, senkihez se szóljon, míg tart ez a munka száján a legárvább szót ki ne eresze, mert dugába dőlne az egész egyszerre. De ha megvarja a tizenkét pár inget, emberi képünkben ölelhet úgy minket. Hallgatott a kislány, mind jól megjegyezte, s az Istenhez buzgón imádkozik este. Iratos kenőccel bekeni a vállát, ringató reménység megszépíti álmát. Tizenkét bátyáról álmodik szegényke, ahogy visszaszállnak anyjuk kebelére. Reggelre ójólag kinőtt a két szárnya, búcsúzik, elindul nyájas falujába. Három vén anyókát az útjába ejti, jóságukat hozzá soha nem felejti. Csak repül, csak repül sebesen előre, hegyen át, völgyön át a sík levegőbe. A tizenkét varjú körbefogja, zárja, sok ezer mért földet hagynak együtt hátra. Kis tubus húgokat egész elkísérik harmadik kunyhóig, vaderbő széléig. Onnan aztán vissza kőszállítetőnek, hetet hét országon suhogva repülnek. Édesanyját a lány zokogva találja, mint a szomorú fűz hajol a ládára, s hol miatt kirakja tizenkét fiának, se szeri, se száma rá hulló csókjának. Sóhajtozva gondol bújdosó lányára, Mit csinál? Hová lett? Tán soha se látja. Jó napot, jó napot, édes szülőanyám! Jaj, csak hogy megjöttél! Ranyos tubicám! Hát föltaláltad-e tizenkét bátyádat, Mert nélkülök még az öröm is bóbánat. Hogy volt, mint volt, a lány elbeszéli sorba, Vigyázz, hogy ne essék a szavában csorba. Elmondja a sorsát tizenkét bátyának, Anyjuktól váltságul, hogy miket kívánnak. Szót se szól az asszony, ládáját kinyitja. Veszi a végvásznat, rendre szabja, nyírja. Egyik hüvelyóját fölhasítja késsel, tűbe húzza vérét, s egész nap éjjel. Kérdik a szomszédok, mit var komám asszony? Szót se szól, csodálják, mi lelhette vajon. Sok hosszú időn át, még nem is köhintett meg is varta jól a tizenkét páringet. inget. Anyai szívének lángoló szerelme piros vérvirággal még ki is himezte, s mikor az utolsó öltést megcsinálta, a tizenkét varjó leszállt varára, Megrázkodtak egybes lettek gyöngylegények, hogyha meg nem haltak, még máig is élnek.